Hello girls and boys, this is my fifth video of my Hungarian sounds and alphabet series. In this lesson we will learn how to pronounce the most dreaded Hungarian sound, the gy sound. This is a very important lesson because most languages don't have this sound in their sound vocabulary. So when beginners or sometimes even advanced learners say words like magyar, they say the gy sound instead of the gy sound. They say magyar. Listen to this. Magyar, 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 magyar. There's a distinction. Gy, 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 gy. But if you stay with me and you practice the gy sound with this video diligently, you will be able to say it correctly. Mint egy igazi magyar. Like a real Hungarian. There are three parts of this video. First, I show you how to create the gy sound. Then, you will have the opportunity to practice it with many words and with some phrases. For example, gyerek, vagy, gyűrű. Hogy vagy? And after that, you can practice with Hungarian tongue twisters that have a lot of gy sounds. Use the video chapters on the timeline if you want to skip parts. Okay, so how to create the gy sound? First, like I said, you shouldn't think of the gy as the j. So it's not like the English words jam, gentle, page. Yeah, no. It's also not a g sound. Gép, ág, fog. These words have a different sound, the g. Yeah? So now that we know what the gy sound is not, let's talk about how to create it. My right hand will be the roof of the palate, and my left hand will represent the tongue. Yeah? So you should put the tongue at the stem of the upper incisors, the cutting teeth. Yeah? And you should push your tongue, the beginning of your tongue, and also the middle part of your tongue to the palate, yeah? And push it forward, yeah, yeah, yeah? At the beginning it will be weird and you have to concentrate a lot. Learning a new sound requires some patience and consciousness about what you do with your mouth, tongue, jaw, and so on. When you learn to drive and you want to back out of the garage, you are very careful and conscious, yeah? You check the road 3 times, and also you are very careful with the gas and brakes and so on. But after a few months, it will be smoother and you don't need to keep everything in mind. It will be the same with the letter gy. You might have to practice this drill that I showed you before every time you practice the gy, or before practicing speaking. And during practice, you should concentrate on what you do with your tongue. But after a while, you will have the muscle memory. If you practice it long enough, of course. And you will stop being conscious about how you create the gy. One more thing before we start. We have the letter d and the letter y. We will learn about them in other lessons, but when in a written form a d meets a y, it will pronounced as a gy or a double gy. And notice a d plus y. So for example, tudja, mondjuk, küldjék, a földje. And similarly, when a gy meets a y, you shouldn't pronounce the y, just a double gy. Hagyj békén. Fogyd le. Okay, enough of the theory, now we should practice it. Kezdjük el a gyakorlást. Gyár. Gyár. Gyík. Gyík. Gyám. Gyám. Gyász. Gyász. Gyep. Gyep. Gyes. Gyes.
gyom, gyom, gyón, gyón, győr, győr, gyűr, gyűr, gyúr, gyúr, gyúrma, gyúrma, gyula, gyula, gyűrű, gyűrű, gyűjt, gyűjt, gyújt, gyújt, gyors, gyors, gyalu, gyalu, gyanú, gyanú, gyáva, gyáva, gyere, gyere, gyerek, gyerek, gyermek, gyermek, György, György, Gyuri, Gyuri, Gyöngy, Gyöngy, Gyöngyi, Gyöngyi, Gyöngyös, Gyöngyös, Gyógy, Gyógy, Gyógyít, Gyógyít, Gyógyszer, Gyógyszer, Gyenge, Gyenge, Gyönge, Gyönge, Gyapot, Gyapot, Gyapjú, Gyapjú, Gyertya, Gyertya, Gyökér, Gyökér, Gyalog, Gyalog, Gyomor, Gyomor, Gyatra, Gyatra, Gyötör, Gyötör, Gyönyör, Gyönyör, Gyarmat, Gyarmat, Gyümölcs, Gyümölcs, Győzelem, Győzelem, Gyulladás, Gyulladás, Gyémánt, Gyémánt, Gyakran, Gyakran, Gyakori, Gyakori, Gyakorol, Gyakorol, Gyakorlat, Gyakorlat, Gyufa, Gyufa, Hangya, Hangya, Ugye, Ugye, Ügye, Ügye, Agyag, Agyag, Egyed, Egyed, Bogyó, Bogyó, Ügyel, Ügyel, Bugyi, Bugyi, Egyéb, Egyéb, Gyagya, Gyagya, Ragya, Ragya, Ügyes, Ügyes, Megye, Megye, Gügye, Gügye, Magyal, Magyal, Magyar,
magyar, magyaráz, magyaráz, lengyel, lengyel, kengyel, kengyel, fegyver, fegyver, hegyes, hegyes, nagyon, nagyon, nagyobb, nagyobb, kegyes, kegyes, ragyog, ragyog, jegyzet, jegyzet, egyedül, egyedül, hagyma, hagyma, szégyen, szégyen, négyzet, négyzet, ügyfél, ügyfél, ügyvéd, ügyvéd, ingyen, ingyen, kagyló, kagyló, angyal, angyal, mogyoró, mogyoró, fagyaszt, fagyaszt, fagylalt, fagylalt, fagyi, fagyi, fagyálló, fagyálló, egyenes, egyenes, egyetem, egyetem, egyszer, egyszer, egyáltalán, egyáltalán, 40, 40, figyel, figyel, figyelem, figyelem, fegyelem, fegyelem, kegyelem, kegyelem, Egyiptom, Egyiptom, ugyanaz, ugyanaz, ugyanúgy, ugyanúgy, ugyanígy, ugyanígy, hagyomány, hagyomány, langyos, langyos, lagymatag, lagymatag, agy, agy, ágy, ágy, egy, egy, így, így, úgy, úgy, ügy, ügy, hagy, hagy, hogy, vagy, vagy, hogy vagy, hogy vagy, vágy, vágy, nagy, nagy, fagy, fagy, fogy, fogy, hegy, hegy, jegy, jegy, megy, megy, rügy, rügy, lágy, lágy, légy, légy, légy szíves, légy szíves, négy, négy, húgy, húgy, hölgy, hölgy, irigy, irigy, rongy, rongy, tárgy,
tárgy, tölgy, tölgy, ürügy, ürügy, völgy, völgy, mirigy, mirigy, varangy, varangy, göröngy, göröngy, megy, megy, külügy, külügy, vagyok, vagyok, vagy, vagy, vagyunk, vagyunk, vagytok, vagytok, megyek, megyek, megy, megy, megyünk, megyünk, tudja, tudja, mondja, mondja, a földje, a földje. A gyors és ügyes gyík gyorsan és ügyesen megy a hegyen. A gyors és ügyes gyík gyorsan és ügyesen megy a hegyen. A gyors és ügyes gyík gyorsan és ügyesen megy a hegyen. Vagy az irigység gyötri, vagy a gyomorgyulladás. Vagy az irigység gyötri, vagy a gyomorgyulladás. Vagy az irigység gyötri, vagy a gyomorgyulladás. Az ügyvéd ügyfele gyalog megy egy hegyre, hogy egyedül tudjon gyakorolni. Az ügyvéd ügyfele gyalog megy egy hegyre, hogy egyedül tudjon gyakorolni. Az ügyvéd ügyfele gyalog megy egy hegyre, hogy egyedül tudjon gyakorolni. Egy megymag, meg még egy megymag, az két megymag. Egy megymag, meg még egy megymag, az két megymag. Egy megymag, meg még egy megymag, az két megymag. Gyere Gyuri Győrbe, a győri gyufagyárba. Gyújtsunk gyertyát gyufával a győri gyufagyárban. Gyere Gyuri Győrbe, a győri gyufagyárba. Gyújtsunk gyertyát gyufával a győri gyufagyárban. Gyere Gyuri Győrbe, a győri gyufagyárba, gyújtsunk gyertyát gyufával a győri gyufagyárban. Hagymás, vagy hangyás, vagy meggyes fagyit vegyek. Mindegy, csak lágy legyen. Hagymás, vagy hangyás, vagy meggyes fagyit vegyek. Mindegy, csak lágy legyen. Hagymás, vagy hangyás, vagy meggyes fagyit vegyek. Mindegy, csak lágy legyen.
Gyagyás Györgyi gyöngyöket és gyűrűket gyűjt, mert Gyönge Gyula, a gyógyító, csak a gyöngyös gyűrűs hölgyeket gyógyítja. Gyagyás Györgyi gyöngyöket és gyűrűket gyűjt, mert Gyönge Gyula, a gyógyító, csak a gyöngyös gyűrűs hölgyeket gyógyítja. Gyagyás Györgyi gyöngyöket és gyűrűket gyűjt, mert Gyönge Gyula, a gyógyító, csak a gyöngyös gyűrűs hölgyeket gyógyítja. A hangyák vigyenek rügyeket, a varangyok gyűjtsenek legyeket, az egyiptomiak irigyeljenek lengyeleket, a gyerekek gyújtsanak gyufával gyertyákat, a gyógyítók gyógyítsanak ragyásokat, a magyarok egyenek gyümölcsöket, de senki se igyon fagyálót. A hangyák vigyenek rügyeket, a varangyok gyűjtsenek legyeket, az egyiptomiak irigyeljenek lengyeleket, a gyerekek gyújtsanak gyufával gyertyákat, a gyógyítók gyógyítsanak ragyásokat, a magyarok egyenek gyümölcsöket, de senki se igyon fagyálót. A hangyák vigyenek rügyeket, a varangyok gyűjtsenek legyeket, az egyiptomiak irigyeljenek lengyeleket, a gyerekek gyújtsanak gyufával gyertyákat, a gyógyítók gyógyítsanak ragyásokat, a magyarok egyenek gyümölcsöket, de senki se igyon fagyálót. Van a videóhoz leírat és szólista? Igen. Csatlakozz a fizetős Patreonomon a támogatóimhoz, és hozzáférsz. Remek! És mi van a következő videóban? Jó kérdés! Megmutatom, hogy kell kiejteni helyesen az ö és ő betűt. Rengeteg ö és ő betűs szóval tudjátok majd gyakorolni a kiejtést. Például öröm, zöld, nő. És ne felejtsétek, a gyakorlat teszi a mestert.